Zomborban viszonylag nyugalom uralkodik, miután néhány nappal korábban buszokkal mintegy 400 illegális bevándorlót szállítottak át a helyi lakosság nyomására a presevói befogadó központba. Ezek a migránsok korábban a környékbeli erdőkben táboroztak, illetve az elhagyott épületekben. Jelenleg a zombori befogadó központban 112-en tartózkodnak, de kizárólag családok. Apatinra nem nehezedett akkora nyomás, mint Zomborra. A közeli Bácskerteshez tartozó, a Duna holtága és az élő folyó mentén húzódó partszakaszon hétvégi házak sokasága áll. Péter István, Apatin polgármesteri tanácsadója szerint ezek között sok az elhagyott, ezekben és a vízparti erdőkben bújnak meg időnként a migránsok. Hozzánk, akik eltévednek kisebb csoportokba, azok általában a horvát határt, a Dunán keresztül célozzák meg, hiszen itt folyik a Duna. A migránsok csónakot lopva próbáltak a part túloldalára Horvátországba átjutni. Pár nappal ezelőtt a szerbiai belügyminisztérium egy embercsempész bandát számolt fel, akik szervezetten hordták át a Dunán az illegális bevándorlókat, tette hozzá az apatini polgármesteri tanácsadó. Az újvidéki Gyorgye Szelih évek óta a Duna holtágának partján húzódó víkendtelepen él. Azt mesélte, néhány napja, miközben a szomszédasszonyával kávézott, kiment, hogy elzavarja a portáján ólálkodó migránsokat, azok pedig rátámadtak. A fejét több öltéssel varták össze a kórházban. Jak majd dolgó, csetvorítsz, bácsim. Kodóna trasszi, jó csetvornájszorok. Hágyé, jó nincs, zsene, izzadjó nápoly. Ambrus Ádám bácskertesi halász megmutatta stábunknak, hol bújtak meg az erdőben a migránsok, mielőtt a rendőrség begyűjtötte és elszállította őket. Azt mondta, sok hétvégi házba betörtek, és elvitték a takarókat meg a meleg holmit. A méhésznek összeszedték a hocivákot, a tolencséket, kivették. Zabáltak ott, és én mikor jöttem hozzá, akkor az egyik ott baltával nekünk fenyegetett. Az volt a kapun, vigyázt őket, ezeket lentén. Bár a rendőrség elszállította a migránsokat, időnként most is megjelennek kisebb csoportokban, és nekivágnak a Dunának, hogy átjussanak a horvát oldalra, mesélte Ambrus Ádám. A magyarországi Bács-Szentgyörgyel határos nyugatbácskai Rasztina település temetője szinte a határkerítésig húzódik. A helyiek szerint ott is gyakran próbálnak meg átjutni a migránsok, a magyar oldalon viszont folyamatosan járőröznek a határrendőrök. Zombor központjában hétfőn egyetlen migránssal sem találkoztunk.